Tisztelettel köszöntöm Szalóci Dórát, aki a Prohászka Ottokár Katolikus Gimnázium zenetanára, kórusvezető, és most már egy évtizede Cérna Hang néven kisgyermekeknek a zenei oktatásával is foglalkozik. Ami miatt itt vagyunk, az egy koncert sorozat Cérna Hang néven. Mikor indította el, és milyen célkitűzések mentén? A Cérna hangverseny sorozat tulajdonképpen az én gyerekkori zenei élményeimből táplálkozik. Én, amikor kicsi voltam, a Mesélő muzsika sorozatra jártam a Zeneakadémiára. Azt hiszem, hogy a korombélieknek ez sokat mond, hiszen Lukin László tanár úr, aki sajnos már nincs közöttünk, ő vezette ezt a Mesélő muzsika sorozatot, ahol mindig énekeltünk, és mindig megismertük a klasszikus zene, a hangszerek egy részét, elutaztunk egy zenetörténeti korba. Nagyon szerettem ezeket a koncerteket, és amikor megalkottam ezt a Cérna hangversenyt, akkor ez lebegett a szemem előtt. Eredetileg Cérna hang órának hívják azokat a tevékenységeket, amiket én folytatok. Ebben baba-mama óra, zeneóvoda egyaránt benne van, és arra gondoltam, hogy milyen jó lenne, ha nem kéne a műpába utazniuk a szülőknek, vagy messzire utazniuk, hanem itt Budakeszin is lenne egy olyan komoly zenei gyermekhangverseny sorozat, ahova csak fel kell kelni, és néhány megállóra ott van előttük egy gyönyörű aula, és neves művészek hónapról hónapra viszik a gyerekeket a zenevilágába, kalauzolják őket. Honnan ered a név, a Cérna Hang elnevezés? A Bármondos Református Gimnáziumnak voltam 10 évig a tanára, és ott volt egy gyermekkarom, aminek nevet kerestünk. És gondolkoztam, hogy mi legyen, és mivel ez a pici, vékony gyermekhang utal a Cérna hang kifejezésre, megkapta ez a gyermekkar a Cérna hang elnevezést. A mai napig egyébként őrzik, úgyhogy van még egy Cérna hang nevű gyermekegyüttes, ami a Bármondos Gimnáziumban működik. Én ezt a nevet elhoztam Budakeszire, és kiegészítettük, mivel hangversenyekről van szó, havi rendszerességgel Cérna hangversenynek. Ez egy 3+3-as sorozat minden évben, a 3. évadot zárjuk most. Tulajdonképpen ma az utolsó tavaszi koncerten látjuk Önöket vendégül. Mi alapján kerülnek kiválasztásra a művészek? A művész kiválasztás az egyik legnehezebb dolog, mégis azt kell, hogy mondjam, hogy kiváltságos vagyok ebben a helyzetben, mert az adott művész valahogy mindig elém kerül. Vagy zenei ismerettség révén hallok róla, olvasok róla, de ez olyan csodálatosan alakult, hogy az itt eddig fellépő művészeket tulajdonképpen a barátaimnak is nevezhetem, és egy olyan közös munka alakult ki, hogy van, akivel azóta már többször is együtt dolgoztam. Ők csodálatosan tudnak a gyerekek nyelvén beszélni. Interaktív, játékos, beszélgetős koncertek ezek, közös énekléssel, és ezekben az én művészeim tökéletesen partnerek. Hónapról hónapra telt házas a rendezvény. Egy annyira csodálatos dolog, amit itt véghez vitt, és rendkívüli is, talán a Zsámbéki medencében ilyen nincs is. Illetőleg úgy hallottam, hogy már Budapestről is nagyon-nagyon sokan kijárnak. Valójában ekkora igény van a zenére, a művészetre? Én úgy érzem, hogy igen. Budakeszin, a kistérségben, ahol én tanítok, a szülők éhesek és szomjasak arra, hogy a gyermekük értékes és jó zene közelében legyenek. Ugye Kodály tanár úr azt mondja, hogy csak tiszta forrásból. Én azt gondolom, hogy valóban a zene az erőforrás, kapaszkodó, és tiszta zenének én az autentikus magyar népzenét, a komoly zenét mondanám, és azt gondolom, hogy ezeken a koncerteken tudnak ebből a forrásból táplálkozni a gyermekeik. De én ezt a baba-mama órán ugyanígy látom, jönnek az édesanyák egész pici csecsemőkkel, mert énekelni jó, mert szeretnék megtanulni a magyar gyermekdalkincset, mert nem tudják, és mindig el szoktam mondani, hogy nem baj, hogyha nincs jó hangjuk, nem baj, hogyha botfülű a család, a zene az mindenkié, lélekformáló, a zene egy eszköz, egy táplálék, és én tulajdonképpen ezt egy missziónak tekintem. Honnan ered a zene iránti szeretete?
Erről nagyon szívesen beszélek, mert gyermekkoromban egy csodálatos iskolába jártam. Kodály Zoltán énekzenei általános iskola, azt gondolom, hogy biztosan sokan hallottak róla, Marcibányi téren találjuk ezt az intézményt a mai napig. Csodálatos tanárok indítottak el, engedje meg, hogy elmondjam a nevüket. Mohajné Katanics Mária karvezető, Tész Gabriella, aki sokáig volt a Rádió gyermekkarának a vezetője, és Kollár Éva, aki a Zeneakadémia karvezetés tanszakának a vezetője. Ők indítottak utamra, még sok nevet tudnék felsorolni, talán még hadd említsem meg Kokas Klárát, és nem utolsó sorban, aki igaz, hogy néhány éve elhunyt, de olyan örökséget hagyott maga mögött, amely örökséget én ápolom, és igyekszem azt a lángot továbbvinni, amit Klári nénitől tanultam. 3 évig dolgoztam Klári néni mellett. Ő a zenélésnek egy csodálatos szabadságára tanítja a gyermeket. A Kodály iskolában és otthon az édesanyám szerint én már készültem a pályára, a zenére, mert körbeültettem a babáimat, és mindig azt játszottam, hogy valamit tanítok nekik. Innen indult a szeretet, ami elkísért a Táncsics Gimnázium énekzene tagozatára, és onnan dönteni kellett, hogy zongorapedagógiai vagy karvezetés vonalon megyek tovább. Én az utóbbit választottam, és nem cserélnék senkivel. Milyen jövőbeli tervei vannak? Nagy öröm számomra, hogy én is látom azt, hogy a Cérna hangverseny fejlődik. Olyannyira fejlődik, hogy ősztől alapítványi keretek között fogunk működni. Egy csodálatos kuratórium és egy csapat állt föl körülöttem, hiszen ezt a koncertmunkát egyedül már én nem tudom végezni. Nagyon örülünk az alapítványnak, és tulajdonképpen a fejemben van a következő évadnak a műsora is, amiben folytatni szeretném, a operácskának nevezném a gyermekopera sorozatot. Bolyki Zoltán karmester úr gyermekoperákat készít a nagyoperákból, idén a szevillai Borbély operát hozta el közénk, jövőre készülünk a Mozart Figaro házasságára. Ez nagyon jó, mert nem több órát kell a gyermeknek végigülnie, hanem egy bő 60 percben megkapja az opera magját. Nagy áriákat hallunk, színészi játékot, gyönyörű hangú, tehetségű fiatalok jönnek el közénk. Azt gondolom, hogy Budakeszinek ez egy nagyon nagy öröm lehet, hogy neves művészek, fiatal tehetségek jönnek és játszanak közöttünk. De készülök egy Benko Dixieland koncertre, a felnőttek kérésére egy jazz koncertet is szeretnénk a jövőben. Nagyon sok tervem van, és az igazi nagy terv az, hogy a babamama óra, a zeneóvoda, a gimnáziumi általános iskolai tanítás és a koncertek után egy felnőtt hangversenysorozat is megvalósulhasson. Nekem ez a következő tervem, amire várok. Mit fogunk ma látni és hallani? Mai koncertünk címe Táncoló évszázadok. Ez a mai koncert nem csak zenéről fog szólni, hanem táncról is. Zenetörténet és egy játékos, egyszerű tánctörténet, amelyet neves művészek közreműködésével fogunk látni. A zenét Kéringer Gábor furulya művész, furulya tanár, kollégám és együttese fogja szolgáltatni. A táncosok Aranyos Ágota és Gábor Norbert, ők fogják bemutatni különböző kosztümökben a reneszánszkor táncait, aztán tovább haladva a barokk felé, és végül egészen a romantikáig. Izgalmas kalandozásnak nézünk elébe. Nagyon-nagyon sok sikert és alkotóéveket kívánunk a továbbiakban is. Köszönjük szépen a lehetőséget, és hallgassák szeretettel a koncertet. Két szép rózsafa nőtt Jóska háza előtt. Két szép rózsafa nőtt Jóska háza előtt. Egyik ágon arany a virág, másik ágon ezüstös az ág, melyikért mégy a táncba. Csak azért vezényeltem, mert azt hittem, hogy énekelni fogtok vele. Senki nem ismeri ezt a 17. századi táncdallamot? Csak egy icipicit. Akkor megtanuljuk nagyon gyorsan. Két szép rózsafa nő Jóska háza előtt, de lehet bármilyen fiúnevet behelyettesíteni, ezt kétszer énekeljük el.
Jó? Megmutatom egyszer, kérlek szépen, hogy ismételd meg. Két szép rózsafa nőtt Jóska háza előtt. Két szép rózsafa nőtt Jóska háza. És még egyszer. Két szép rózsafa nőtt Jóska háza Még előtt. egyszer. Egyik rózsán aranyavirág. Egyik rózsán aranyavirág. Énekeljétek? Egyik rózsán aranyavirág, másik rózsán ezüstös az ág. Másik rózsán ezüstös az ág. Másik rózsán ezüstös az ág, melyikért mégy a táncba, melyikért mégy a táncba. Egyik rózsán aranyavirág, másik rózsán ezüstös az ág, melyikért mégy a táncba. Szeretném megkérdezni a gyerekeket, hogy ez a Jóska, ez vajon virágot választ, vagy valami mást választ? Mert itt nem segítek, hát ha kitalálják. Mondjad ott fönt. Egy lányt választ? Az egyik rózsa, az egy lány, és a másik rózsa, az is egy lány, egy szőke, meg egy barna mondjuk. És azt kérdezik, hogy melyikért mégy a táncba. Jóskának kell választania. 17. századi párválasztó táncdalom. Nagyon jó. Énekeljük el előről, jó? Két szép rózsafa nőtt Jóska háza előtt. Két szép rózsafa nőtt Jóska háza előtt. Egyik rózsán aranyavirág, másik rózsán ezüstös az ág, melyikért mégy a tánc. Egy picit szeretnélek, hogy mosolyogjatok, és egy kicsit ébredjünk föl. Még egyszer, jó? Két szép rózsafa nőtt Jóska háza előtt. Két szép rózsafa nőtt Jóska háza előtt. Egyik rózsán aranyavirág, másik rózsán ezüstös az ág, melyikért mégy a táncba. Nagyon szép volt, köszönöm szépen, ügyesek vagytok. Elfelejtettem köszönni, illetve köszönteni. Szeretettel köszöntök mindenkit a Cérna hangverseny utolsó tavaszi évadzáró koncertjén, aminek a címe Táncoló évszázadok. A mai előadásunkon több évszázad zenéjében és táncaiban fogunk kalandozni, táncművészek és zeneművészek segítségével. A vezetőnk, az egyik vezetőnk, őt már ismeritek, Kéringer Gábor tanár úr. És nem utolsó sorban a Kürő együttese, akit azt mondta, hogy majd ő fog bemutatni. A hölgyet. A másik kalauzunk egy táncos páros lesz, akiket még hadd ne fedjek fel, majd egy kicsit később. Most kérlek benneteket, hogy nézzetek ide a projektorra, mert egy rövid vetítés következik.
táncoltam. Mit láttunk, ez nagyon rossz az a mikrofon, nekem egy kicsit alacsony. Mit láttunk és hallottunk most? Senki nem tudja. Na mit? És még tánczenét, igen, és? Táncokat! Így van, így van. Miért táncolunk? És mikor szoktunk táncolni? Ne csak a valós mondja meg a megmaradásról. Na, miért táncolunk? Boldogok vagyok, aztán még mikor táncolunk? A szomorú ilyet is láttunk itt, az a bölcsössel. Aztán még mikor táncolunk? Hogy? Tehát olyan is táncolunk, amikor ki szeret elsősorban táncolni, ki szeretnék fejezni valamit. Vannak olyan dolgok, amiket szavakkal meg tudunk elmondani, és elmondani a tudatokról, azok az emberek, amik fontosak nekünk. Mik ezek a dolgok, amiket el tudnánk mondani, és el is tudunk mondani mozgással. Például láttuk itt olyan jelenetet, amikor bizonyos sörösek esőtáncot állni, saját szelleményhez táncolva imádkoznak. Ilyen is van a világban. Aztán még mi? Udvarolni kiválóan tudunk tánccal. Meg megértük azt mutatni, hogy egy sokkal nagyobb és erősebb vagyok, mint terhelő, fitoktatás és erőt a táncol. És hol szokunk táncolni? Milyen helyen? Színházban is látunk táncol. Aztán? Még egyszer? Ott is. Aztán? Színpadon. És hol a helyen? Bulikon. Az sem nagyon fontos, és még szóval van. A forróban, így van, mindenféle táncolapaiban, a piszóban, ez is nagyon nagy átragazok a táncok. Így van. A mai alkalmunk arról szól, hogy megmutassuk nektek, hogy a régi korok embereinek ugyanúgy megvoltak a táncai, ugyanúgy megvoltak ezek a táncalapok, megvoltak a tánczenék hozzá, és ezt szeretnénk minél pontosabban és ügyesen megmutatni nektek, csak honnan tudjuk mi a 21. században, hogy hogyan voltak ezek a táncok. Hallott nekünk tehát? Nincs, nem. De többféle dologról is tudjuk, egyrészt a régi ábrázolásokból, a festményekről szobrokból, de még inkább ahol maradnak olyan könyvek, ami egészen pontosan elégített nekünk, hogy hogyan szeretnek ezek a táncok, ki táncolják és milyen zenét, és az a szerencség, hogy vannak olyan tudós táncos emberek köztünk, akik ezt lefordították, és az feladatuk, hogy megmutassák nekünk. Ma is találkozunk ilyen tudós táncos emberrel. Csinálunk egy időutazást, és ebben az időutazásban visszaadunk egy 3-500 évet, és meghallgatjuk, hogy azok a korban, ezek a korokban mi voltak a slágerei, most úgy mondanám, hogy a slágerei, az akkori százzenészek mit játszottak, mi voltak a legnépszerűbb muzsikák, hogyan bújiztak az emberek az akkori idézőjelben diszkóban és buliban. Ebben pedig nekünk segítségükre lesz még valamit a táncoson kívül. Ők a muzsikusok, tehát a muzsikusok, most megkérdezhetem azt, hogy miért van szükség egyáltalán muzsikusokra a táncolás. Most a 21. században. Hogy zajlik a 21. században egy buli? Fogjuk a cégét, lehetőjük ide, megnyitjuk a kompot, igaz? Vagy a ügyesebbek kommentik, nem vele a laptopban is, ők igaz? De hát viszonylag kevés cégés laptop volt abban az időben, amiről most beszélünk. Tehát minden egyes táncoláshoz kellett zenész, akármilyen fordultan majd szövegésülnek, élőzene volt. És a mai alkalommal olyan hangszerekkel játszunk, amik pont ezeknek a koroknak a népszerű hangszerei voltak, már az önben eltűntek, egy-két kimondójuk maradt. Ez melyik a hangszer? A fújja, így van. Volt itt valaki, vagy van itt valaki, aki a legutóbbi fújáson nem volt. Azt tegyük fel a magasság. Aha, ilyen sokkal jól van, akkor menjünk fog a kérdésre a válasz, hogy azt a kérdés, az elhangzottak, hogy hívják azokat a fújjákat, amiket a hölgyek kezében tartanak a színpadon. Csoki. Mindjárt, csoki. Nem úgy hívják, hogy csoki, de igen.
Megkérjük a hölgyeket, hogy mutassák fel ezeket a hangszereket. Igen, az enyémet is. Igen, az is. Na, halljuk. Igen, és mi van nevezik ezeknek a füljának? Erről a múltúri hangverseny szó volt. Úgy nevezték el őket, mint az énekkar hangfajai. Talán ez könnyebbség. Igen. Aztán, ez már a félválasz már egy csoki megfér, ez a csoki. Szobrán és alt, azt hallottuk az első 2 válaszra, aztán még vajon mi lehet a másik 2? Tenor, az tökéletes, csokoládé, tökéletes, és a legnagyobb volt az hatalmas. Basszus ujja, így van, nagyon-nagyon jó. Akkor most már csak azzal vagyok adós, hogy be is mutassam a hölgyeket és urat, aki a mai napon játszani fog ezeken a hangszereken. A furúja méretei szerint növekvő sorrendben fogom bemondani őket. Szoprán furújáson Kálai Kati. Altfúriásunkat nem nagyon kell bemutatnunk a régi prohászkásoknak, ő Bajnai Berta. Molnár Andi lesz tenorfúriásunk. Én pedig Kérintett Gábor vagyok, és a basszusfúriát fogunk kezelni. Hogyha netán ezt cserélgetjük egymás között, akkor senki ne lepődjön meg. Mindenkinek nagyon jó szórakozást kívánok, szép táncos délelőttöt kezdődjön a középkori buli. Színpadon Aranyos Ágota és Gábor Norbert, a Company Canario historikus táncegyüttes táncművészek. Kérünk szépen nekik még egyszer. Amit pedig hallottunk és láttunk, Argo, egy francia szerzetes tánckönyvéből, egy skót Branly nevű tánc a 16. századból. Csak elgondolkoztam, hogy milyen érdekes, hogy a francia szerzetes tánckönyvéből, elsőként kiadott tánckönyvéből. Bizonyára mindannyiótokkal megtörtént már, hogy amikor zenét hallgattok, akkor a kezetek és a lábatok átveszi a zene ritmikus lüktetését, igaz?
Ez a mozgás, ez egy ősi mozgás, ez ösztöne az embernek. Azon gondolkoztam, hogy több szülésznőgyógyászt látok egyébként a sorok között is, hogy tulajdonképpen a kisbaba is táncol az édesanyja méhében, és átveszi azokat a rezgéseket, ami az édesanyjánál éres, sőt én úgy tudom, de nyugodtan bólogassanak kevesen, ha nem így van, hogy a 7. hónaptól már fülhallása is van annak a kicsi magzatnak, és hallja azokat a zenéket, énekeket, amelyekkel az édesanyja őt körülveszi. Ősidők óta, hogyha az emberek együtt összejöttek, akár hétköznap, akár ünnepnap, nem maradhattak zene és tánc nélkül. A közös zenélés, táncolás a közösség életének egy fontos összetartó ereje volt, és azt gondolom, hogy ma is az. Minden népnek megvannak a maga zenéi és táncai. Mi magyarok azt gondolom, hogy különösen kiváltságosak és büszkék lehetünk a táncainkra és a zenénkre, népzenénkre. Ugye azt szoktuk tanítani nektek, hogy a népdalok apáról fiúra a hagyomány útján öröklődnek, ugyanígy a táncokat is megtanulták a különböző nemzedékek. Utazásunk első állomása 15-16. század, Európa. 2 nagy központot szeretnék megemlíteni, Itália és Franciaország. Azt a művészeti korszakot, ami a középkor vallásossága után most következik, reneszánsz zenének nevezzük. A reneszánsz maga emberközpontúságot jelent, az azt jelenti, hogy az ember önmaga felé fordul, és kezdi felfedezni a saját érzéseit, kimer tekinteni a világba, hogy milyen gyönyörű a természet, hogy ő vajon mit érez, egy életörömöt is ki tud fejezni a reneszánsz ember. Ez egy óriási változás volt a középkorhoz képest, természetesen amellett, hogy fejlődnek a művészetek és a tudományok is. Ebben a korban uralkodó királyi családok határozták meg a divatot. Ezek a gazdag családok támogatták a művészeket. Én most itt rögtön Mátyás királyra is gondolok, aki ugye Itáliából hozatott be művészeket, hogy azt a kultúrát Magyarországon is elterjeszthessék. Amikor egy ilyen külföldi művészt behoztak, akkor új dallamokat hoztak be, új szokásokat és táncokat, és elterjedt az országban is divatossá vált. Mindennek szigorú szabályai voltak, és mindent az illem szerint kellett a reneszánszban követni, gondolok én itt most a báltermekre, az illedelmes viselkedésre. Szeretném, hogyha mondanátok nekem egy-két olyan illemet, az illem az viselkedés. És képzeljétek el, hogy régen az én nagymamámnak még volt egy olyan tantárgya az iskolába, hogy tánc és illemtan, vagyis megtanították táncolni is, és arra, hogy hogyan kell viselkedni. Szokta-e nektek az anyukátok azt mondani, hogy magyar ember evés közben nem beszél? Szokta? Hát ez egy illem, igaz? Aztán szabad-e csámcsogni, meg cuppogni evés közben? Nem. Múltkor a kislányom, mind a kettő, nagyon, bocsánat, mert itt vannak, haragudni fognak rá, nagyon csúnyán ettek. És azt mondtam nekik, hogy én ezt nem bírom nézni, mert fönn volt mindenkinek a könyöke az asztalon. És azt mondtam neki, hogy na most akkor fogunk egy könyvet, betesszük ide, meg a másik oldalra is, és megnézem, hogy meddig tudok úgy vacsorázni, hogy a könyököd itt van magad mellett. Hát 3 percnél tovább nem bírtam. Aztán meg kellett tanulniuk ezeknek a fiatal hölgyeknek, uraknak, hogy kell szépen, egyenesen járni. Inkább az apukám mindig mondja, hogy nagyon görbe vagyok, de így a fejükre tették a könyvet, és akkor megtanították az illendő járásra. Van valaki, aki könyvvel a fején végig menne egy kicsit? Gyere, Borikám! Légy szívesen, mutasd meg a gyerekeknek, hogy tudsz esetleg úgy, hogy régen tanították, hogy járni. Hát, ez már egy kész úrinő. Nagyszerű. Nagyon ügyes vagy. Kérdezek tőletek valamit. Ha bejön mondjuk egy nagyon idős bácsi, akkor hogyan illik a fiúknak köszönni? Nem azt mondja, hogy jó napot, az biztos. Mit szoktak a fiúk köszönni, vagy hogyan kell köszönni mondjuk egy idős embernek? Ki tudja ezt? Mondjad, Klárikám.
Leveszik a sipkájukat és meghajolnak. Csodálatos, amit mondtál. Igen, úgy kell köszönni, hogy tiszteletem. Igaz? Tudtátok ezt? Igen? Na, akkor Dori néni egy illemiskolát fog nyitni. Ez lesz a következő. Nézzük meg a reneszánsz táncokat. Azt mondtam, hogy báltermekben az első bálozó fiúk és lányok szabályok szerint kellett, hogy táncoljanak. Volt egy ceremóniamester, akit tulajdonképpen ő végigvezette, hogy hogyan kell azon a bálon táncolni, oktató táncmester, és egy előre meghatározott táncrend volt. Ezt a felnőttek ismerik ezt a szót, hogy koreográfia, előre meghatározott. Szeretnék egy játékot játszani, kérem szépen, hogy a két táncosunk segítsen ebben. A táncosoknak körben, sorokban vagy oszlopokban kellett felállni, de mindenképpen külön kellett sorakozni a férfiaknak és a nőknek. Légy szíves, gyertek középre, én vagyok a ceremóniamester, és két oszlopban, mint a két oszlop lenne, álljatok be. Igen, egy hölgyet is szeretnénk. Azt nem tudtam, hogy többen is lesznek a táncteremben, de nagyszerű ötlet. Bátor hölgy jöjjön még. Lányok, lányt keresünk. És ugye szembe állunk egymáshoz, urak állnak az egyik sorban. Ugye mi hölgyek vagyunk. Ide nem csak így van, 3 hölgyek. Szembe álltak egymással, és nem érhettek egymáshoz. Ez volt az első lépcsőfok. Kerülgetniük kellett egymást. Mutassatok nekünk egy ilyet, hogy hogyan kerülgették egymást. Semmiképp nem érhetett a két kéz össze. Nagyon jó. A második lépcsőfoka a fejlődésnek, amikor a lány már kendőt nyújtott a fiúnak. Nem tudom, van nálad Ágota egy kendő? Jaj, de jó. És a fiú a kendő két végét foghatta meg, és már egymással táncoltak, de még csak a kendőn keresztül érintkeztek. Lépek tovább a fejlődésben, később már összeérinthették a kezüket, vagy az alkarjukat, vagy kezet is foghattak. Ez már komoly előrelépés volt. 19. századra már egymást átölelve keringőztek és polkáztak. Nyugodtan! Köszönjük szépen, én berekeztem a mai tánctanfolyamot. Köszönjük szépen a művészeinknek, 4 tánc következik ebből a korból. Ezeket a táncokat mennyegzőkre, bálokra készítették, és előre megkomponált koreográfiájuk volt. Ballo, Spagnoletta, Canario és Tourbillon. Szeretném elmondani az utolsóról a felnőtteknek, ugye a Tourbillon egy francia eredetű tánc, hogy Erzsébet királyné kedvenc tánca volt. Lássuk!
már egy kicsit átvezet minket a következő nagy zenetörténeti korszakban. Nagyon gyorsan haladunk, mert most már a 17. században vagyunk, Európában, és most Angliát és Franciaországot mondanám, ami a tánckultúra központja és színhelye. Természetesen a zenében Itália nem vesztette el a szerepét. Gazdag, díszes, pompás, művészeti korszakba lépünk, aminek a neve, kérdezem, hogy ki tudja esetleg a nagyobbak közül, vagy a felnőttek közül. Nagy gimnazisták nincsenek itt. Barokk zene. A barokkó szó egy portugál szó, és azt jelenti, hogy kagyló alakú gyöngy, vagy úgy is szokták mondani, hogy különös, szabálytalan. Ez a reneszánsz zene után, és a reneszánsz egyszerű, letisztult formái, hangulata után egészen más zene. Óriási géniuszok alkottak a barokkban, Johann Sebastian Bach, Georg Friedrich Händel, Henry Purcell, Schütz, és még sorolhatnám a zeneszerzőket. Volt egy király, aki nagyon híres francia király. Volt neki egy kicsit ilyen beceneve is, 14. Lajos, de ügyes volt itt valaki. Az volt az a neve, hogy Napkirály. És képzeljétek el, hogy ez a 14. Lajos nagyszerűen tudott balettozni. Kifejezetten tehetséges volt, szerepelt egy balettban, aminek az volt a címe, hogy a Sötétség. És azért kapta ezt a nevet, hogy Napkirály, mert ő ebben a balettban a napnak a szerepét táncolta el. Úgyhogy innen ragadt rá a Napkirály név. Azt olvastam róla, hogy nagyon rossz természete volt, de ennek ellenére nagyon szerette a művészeteket, támogatta a művészeteket, nagyon sok pénze volt. Az ő nevéhez kapcsolódnak, biztosan láttatok már olyan kertet, ami nagyon szépen megkomponált, úgy hívják, hogy francia park. Láttatok már olyan kerteket, ahol a bokrok ilyen szabályos formákra vannak nyírva? Igen, hevesen bólogassatok. Szinte mértani formákra vannak nyírva. Ezek a szép kertek és parkok az ő nevéhez kötődnek. Uralkodása alatt alakult ki a barokk táncoknak és a mozdulatoknak a finomsága. És tulajdonképpen azt mondták a művészeim, hogy a klasszikus balett elődjének is, a klasszikus balett elődje is ebben a korszakban alakult ki. Itt is elkészített koreográfiák, tehát táncok voltak, előre megírták őket, és a lépés anyaga nem volt sokkal bővebb a reneszánsz társaiknál. Meg kell említenem, amit kértek a táncművészeim, hogy figyeljétek meg, hogy olyan, mintha a fiú és a lány között egy tükör lenne, és mintha ennek a tükör tengelynek a mentén táncolnának, és ez majd így forogni fog, ahogy a fiú és a lány is forog. A barokkban ezt olvashatjuk, a léleknek kell minden mozdulatban látszania, és minden lépésnek meg kell, hogy legyen a saját szépsége. A legismertebb és legnépszerűbb tánc a menüett. Azt hiszem, hogy ezt még én is tudom táncolni, 3/4. Megpróbálom megmutatni, figyelj, remélem jól lesz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Egy nagy lépés és 2 kicsi lépés. Táncok királyának, vagy a királyok táncának is nevezték, ez a tánc maradt fönn legtovább. Az az érdekessége, hogy ilyen egyszerű a lépés, majd otthon próbáljátok ki ezt az egyszerű lépést, de nagyon sokféle dallamra szabadott táncolni. És ha mondjuk nem tetszett valakinek az a dallam, akkor intett a zenekarnak, és egy másik dallamot hoztak elő ugyanerre a lépésre. Ez volt az egyik nagyon fontos barokktánc, fogjuk mindjárt látni. A másiknak a neve jig, elég nehéz kimondani, jig. Angol skót gyökerű tánc, a műzenében francia állampolgárságot vallhat magáénak. Ez a tánc a suite tételeiben, az utolsó tételben szerepel, ezt a felnőtteknek mondom, és más-más nemzetiségűek a suite-nek a tételei. Hallgassunk meg most egy menüettet és egy jiget, Purcell tündér királynő operájából, balettjéből egy részletet, majd utána következik Händel vízizene, és ez lesz a jig. Menüett és jig.
Természetesen ezek a bálok találkozó helyek is voltak, hiszen az első bálozó lányokat azért is mentek oda, hogy kicsit körülnézzenek, és bizony itt kinézték egymásnak a szülők is, és a fiatalok is egymást, hogy ki kihez illik. Nagyon számított a külsőség is, hogy az a lány, akit kiválasztott a fiú, az megfelelő külsővel rendelkezik-e, és nagyon sokat jelentett az, hogy hogyan tudnak együtt táncolni. Úgyhogy természetesen ezeken a találkozó helyeken, hát ma úgy mondanánk, hogy randi helyszínen is volt. A menüet mellett az első helyen és a leghosszabb ideig táncolt tánc a keringő volt. Ez egy német szóból származik, a keringő szó, walzen, ami azt jelenti, hogy forogni, keringeni. Ez tulajdonképpen a talpaknak a forgását és keringését jelenti, és azt mondták a táncművészek nekem, hogy ez az a tánc, ami 100 évig is fennállt és élt. Igaz, hogy hol divatos volt, hol nem, hol betiltották, hol nem, de tulajdonképpen, ha nem haragudtok, akkor azt mondom, hogy egy kicsit ilyen retro tánc volt a keringő. Eredete egy 12. századi körtánc volt, Hoppáldei, és ebből tovább származott a Ländler, ami napjainkban is ismert bajor népi tánc. Ez azért különleges, mert ezt a bajor táncot ma is járják, a Ländlert, Ausztriában, Németország déli részein, és nem csak előkelő főnemesek táncolhatták a Ländlert, hanem a nép is táncolhatta. Nagyon szeretik ezt a táncot. Fogunk látni majd egyébként nem sokára egy Ländler. A 18. század végén a bécsiek Walzer néven népszerűsítették a keringőt. Aztán volt egy porosz királynő, aki Luisa, akinek nagyon nem tetszett, mert azt mondta, hogy erkölcstelen az, hogy átölelik egymást, meg egymáshoz érnek. Sőt, még mondom az apukáknak, hogy azt is mondták, hogy biztos a férfiak nem vesznek olyan nőt feleségül, aki képes keringőt táncolni, ilyen erkölcstelenségbe bocsátkozik. Nagyon lágy, nagyon melodikus a dallama, és tulajdonképpen minden korosztályt meghódított. Én még ma is látom a szallagavató bálokon. Volt már valaki ilyen szallagavató bálon, ahol látott fehérruhás keringőzős lányokat? A Prohászkának is volt egy nagyon szép bálja. Ez a tánc soha nem maradt ki a szallagavató bálokon. Tegye fel a kezét, aki már látott keringőt táncolni. Úgy emlékszik rá. Jaj, de jó, de ha nem láttatok, akkor most mindjárt fogtok látni. Olyannyira megmaradt a keringő népszerűsége, hogy még a modern táncok sem tudták legyűrni, hanem a modern táncok mellett is él a keringő. Bekerült a színpadra is. Nem csak bálok és rendezvények tánca volt, hanem felkerült a színpadra, sőt, a bécsi opera is bemutatta. Biztosan mindenki ismeri Johann Straussnak a nevét, és Josef Lannernek a nevét, aki keringő királyának is nevezik. Táncosaink most egy Ländlert fognak előadni, Josef Lanner Ländlerét. Készen van?
mi mással is fejezhetnénk be a kalandozásainkat az évszázadokban, mint magyar tánccal. Az igazi magyar tánc a lassú verbumos. A verbum szó maga azt jelenti, hogy toborozni, csábítani, behívni. Itt természetesen régen a parasztfiúkat katonának szerették volna toborozni. Hogyha katonaságról van szó, akkor valószínűleg ez a verbumos, ez férfiakhoz kötődő tánc lesz. Biztosan ismeritek azt, hogy ajólovas katonának, igaz? Elénekeljük ezt a dalt, mert rögtön meg fogjuk nézni, hogy milyen egy verbumos zene. Ajólovas katonának, de jól vagyon dolga, eszik a sátorba, semmire sincs gond, de jó katonás legyen, élet, begyöngyélet, ennél szebb sem lehet, csak az jöjjön katonának, aki ilyet szeret. Ez a zene tele van pontozott ritmussal, mondom annak, aki szolfés tanul. Ajólovas, nagyon feszes az egész tánc, természetesen lehet rá táncolni. Azt hiszem, hogy ilyen bokázó táncot táncoltak hozzá. Ugye ide kell csapkodni, de majd hát ha mutat nekünk belőle valamit a Norbert. Csokonai Vitéz Mihály csodálatos idézetet írt a magyar táncról. 1799. Az igazi magyar tánc a lassú verbumos, amit becses emlékű eleink, kik a nemzet dolgait korcsosodó unokáinknál jobban kedvelték, szebb és méltóbb kifejezéssel nemeses táncnak nevezték. A verbumos zene általában két részből áll. Van egy lassú rész, ami furcsa, mert ugye a toborzáshoz inkább a gyors lenne való, de azért, hiszen ennek a fiatalembernek nagyon délcegen és nagyon szép testtartással kellett mozognia, ugyanakkor könnyedén, szabadon. És van egy másik része, egy lassú és friss, tehát egymás után egy gyors és egy lassú, forgós, forgatós, pörgetős páros tánc, amelyet már a 18. században a csárdás elődjének tartanak. Gyors, feszes, üzes tempója van. Az első csárdás pedig, ami csárdás, ugye páros tánc, 19. századból maradt fenn. Nézzük meg most először csak egy férfi táncot. Az Aponnyi kéziratból magyar táncok következnek, Gábor Norbert előadásában. Ez egy lassú tánc lesz, és utána egy lassú és friss következik.
Köszönöm szépen, hogy ilyen türelmesen végigvártátok ezt a nem könnyű anyagot, amit végigvettünk. Szeretném mondani, hogy ma is kaptok beragasztó színezős matricát. Két kézen fogva, két kis furúja van rajta, egy alt meg egy szoprán. Szeretném, ha kiszíneznétek. Talán még megvan mindenkinek a kis füzete, ami tele van ezekkel, itt már ki van színezve az enyém, színes képekkel, és ha valaki legalább 4-5 koncerten itt volt, akkor a kijáratnál szeretnénk neki ajándékozni egy kis meglepetést. Úgyhogy nyugodtan mutassátok meg a kijáratnál a kis füzeteteket. Ez az utolsó koncertünk, most egy kicsit pihenni fogunk, de hadd mondjam örömmel, hogy a Cérnahang Alapítvány bejegyzés alatt áll, úgyhogy én remélem, hogy ősztől nem egyedül kell ezt a munkát folytatnom, hanem egy csodálatos kuratóriummal a hátam mögött. Köszönöm szépen a Prohászka Gimnáziumnak, hogy itt lehettünk egész éven át. Én nekem megvan a fejemben az őszi műsorterv, és nagyon izgalmas lesz, úgyhogy kérlek szépen, hogy majd figyeljétek a cérnahang.hu honlapot, meg az újságokat. Lesz egy tábor is, azt is majd komplex művészeti tábor július 2. hetében, erről is majd a honlapról lehet tájékozódni. Nem tudom, hogy Kéringer Gábor tanár úr hozott-e a saját könyvéből. Nem hozott, mert egy nagyon szép verses kötete jelent meg, de nem baj, akkor ezt majd pótoljuk következő koncerten. És szeretném benneteket hívni, hogy most egy kis táncházat csinálnánk a művészeink segítségével. Kérlek benneteket, hogy akinek van kedve táncolni, az bátran jöjjön ide a színpadra, minél többen. Mert ilyen élményben ritkán van részünk. Köszönöm az itt létet, türelmeteket, mindenkinek muzsikás nyarat kívánok. Szeretettel köszöntelek titeket. Úgy hallottam, hogy ti már 3 éve jártok erre a koncertsorozatra, tehát a kezdetektől fogva. Mi a véleményetek róla? Hát nagyon szeretjük, mert érdekes, változatos, minden alkalommal más téma körül van az előadás, úgyhogy gyerekek is nagyon szeretik, úgyhogy szívesen járunk. Tulajdonképpen az összes előadáson itt voltatok. Mi az, amit esetleg kiemelnél te személy szerint? Hát a dobos ez nagyon jó volt, az ütős. És te esetleg, neked melyik volt a legemlékezetesebb? Mindegyik jó volt. A mai előadásban mit tetszett nektek a legjobban? Hát táncoltak, és zene is volt. Ezek a szép ruhák, ugye? Zenéltek egyébként?
Jártok zeneiskolába? Igen. Igen. És milyen hangszeren játszotok? Fuvola. És te? Én is fuvolázok. A legkisebb mennyi idős? Hát ő még nincs 2 éves, úgyhogy ő nem jár a kezdetektől fogva, de most is végignézte, meg múltkor opera előadás volt, azt is végigülte az egészet, és tetszett is neki, úgyhogy... Hogyan szereztek tudomást erről a koncertsorozatról? Hát igazság szerint nekünk ismerősünk a Dóri néni, aki tartja az előadást, rokonunk tulajdonképpen, és kezdetektől fogva figyelemmel kísértük ezt az előadás sorozatot. Én a kicsivel, a Hannával járok a Dóri néninek a kisbabáknak szóló cérnahang foglalkozásaira is, és ott is szokta népszerűsíteni ezt a műsort, és nagyon tetszett nekünk az elejétől fogva, úgyhogy mi magunk is próbáltuk barátokat csábítani, de mindig annyian vannak, hogy már nem is lehet ide több embert elhívni, nagyon népszerűnek tűnik ez a rendezvény. Volt olyan előadás, amiben majdnem be se lehetett férni, különösen az opera előadás, ami egyébként egy fantasztikus nagy produkció volt, arra be se fértünk, ott lógtak a virágok között, és az emberek annyian nézték, és ez egy nagyon látványos műsor volt. Úgyhogy mi régóta tudjuk ezt az előadás sorozatot, és próbáltunk mindig eljönni, amikor volt rá lehetőségünk. Következő évadra is vesztek bérletet? Természetesen jövünk, igen. És azoknak, akik esetleg még nem voltak cérnahang hangversenyen, mit mondanátok, hogy miért érdemes ide jönni? Ez egy nagyon jó szombat délelőtti program, gyerekeknek is, a kicsik is élvezik, a nagyok is élvezik, változatos a műsor, de mindig nagyon jó. Nagyon szépen köszönöm. Esetleg még valami hozzáfűzni valója van? Hát tulajdonképpen szerintem azoknak a gyerekeknek, akik hangszerekkel ismerkednének, és nincs más lehetőségük, például a kisebbek, óvisok, akik még zeneiskolában nem járnak, ez egy kiváló alkalom, mert ugye vegyesen vannak, hol fúvós hangszer, hol vonós hangszerekkel, ütős hangszerekkel lehetett megismerkedni, és szerintem ez nekik már, ugye ők már nagyobbak ismerik valamennyire hangszereket, de a kisebbeknek is nagyon érdekes lehet. Akit ez érdekel, annak mindenképp érdemes eljönnie. Nagyon szépen köszönöm. Egy bemutatkozást kérnénk szépen. Ő Hanna, de nem fog bemutatkozni. Novák István. Novák Dóri. Még egyszer? Novák Dóri. Novák Dóri. Szalóci Beáta. Novák Zsófi. Köszönöm szépen. Látom, talán a legfiatalabb kis résztvevője a koncertsorozatnak. Szia! Én nem bírja nyugton 1 percig sem. Zenében nő föl ő is, otthon sok zene szól? Igen. Általában minden nap szól valami. Szeretek a lányok nagyon táncolni, úgyhogy... Van testvérkéje is? Többen vannak a családban? 4 lány van összesen. Tehát 3 testvére van még neki. Ő a legkisebb. És mióta járnak ide a koncertsorozatra? Hát igazából idén kezdtük. Korábban nem is tudtuk róla, hogy van. Nem volt igazán így reklámozva valahogy, vagy nem derült ki számunkra. Aztán most voltunk a Sevillai Borbélyón, és hát azóta elhatároztuk, hogy mindig jövünk. Mi az, ami ide vonzza önöket? Hát a Dóri néni már minden lányomat tanította már, ugye a bölcsödében, illetve a óvodában, meg az iskolában is aztán. És hát az, hogy ő szervezi ezt az egészet, és akkor így a lányok nagyon szeretik azt, hogy itt megismerkedek olyan zenével, amit egyébként otthon azért nem nagyon vannak, meg hát az egész társaság, a közösség, meg talán az, hogy a zenét jobban megismerik. Ugye se a párom, se én nem vagyunk annyira zeneközpontúak, hogy nincs ilyen érdeklődési körünk, vagy kimaradt a gyerekkorunkból, és nekik ez szerencsére most megvan, és hát úgy látjuk érdekli is őket, és akkor ez egy jó lehetőség arra, hogy itt felszívják magukat ezzel a tudással, ismeretanyaggal. Következő évadra is fognak bérletet venni? Mi nem szoktunk bérletet venni, hanem jövünk minden alkalommal. Úgyhogy bérletet nem jönni, mert sok kicsi van még, és ha valamelyik beteg, akkor nem tudunk eljönni, és akkor általában az egész család nem tud jönni, mert nem tudjuk megoldani az őrzést. Úgyhogy mi, ha tudunk, jövünk, általában jövünk minden alkalommal, amikor lehetséges. Nagyon szépen köszönöm, a kedves nevét árulja el nekünk. Szalai András. Látom, most fejeztétek be a táncot, ilyen nagy kedvet kaptatok a tánchoz? Igen. Hányadik alkalommal veszel részt ilyen koncert? Nem tudom. Régóta jártok már ide apával? Igen. És miért tetszik ez neked? Mit szeretsz benne? Az egész nagyon jó. Te zenélsz? Valami hangszeren már játszol? Nem, még nem. Szeretnél? Igen, fogok zongorára járni.
És a Dóri nénit honnan ismered? Csak innen a Cernahangról. Az édesapát kérdezem, legyen kedves, mutatkozzon be. Vindis József vagyok. Hány gyermekkel érkezett? Most csak 3-mal, de általában 4-jel szoktam. A zene mennyire fontos a család életében? Nagyon nálunk mindenki zenél, vagy zenélni fog. A második gyermekünk, a lányunk, ő most nem tudom hova lett, az előbb még itt volt, ő zenei osztályba is jár, és a legnagyobb fiamnak a Dóri néni énektanára, és mi onnan is ismerjük. Mi a véleménye a Cérnahang koncert sorozatról? Nagyon szeretjük, ez már a sokadik alkalom, hogy itt vagyunk, és mindig egy nagy élmény. Hazafelé utána ezeket jól ki lehet tárgyalni, hogy mit hallottunk. Azoknak az embereknek, akik még esetleg nem voltak Cérnahang koncerten, mit ajánlana, hogy miért érdemes ide eljönni? Hát azt gondolom, hogy a zene az mindenkinek nagyon fontos az életében, nem csak nekünk felnőtteknek, hanem a gyerekeknek is, és ahhoz, hogy megértsük, hogy tudjuk élvezni is a zenét, ahhoz korán kell elkezdeni, úgyhogy mindenképpen ajánlom mindenkinek.